Let there be peace and love to all beings. Welcome to Satsang. Legyen béke és szeretet minden élőlény számára a világon. Üdvözöllek titeket Satsangon. Bekapcsoljuk a mikrofon? Így jobb? Self-realization. Az önmagadra való ráismerés. You already are self-realized. Már most önmagad vagy. If you listen to your mind, you will search for it. Hogyha hallgatsz az elmédre, akkor keresni fogsz. But it is just here, right now. De csak itt van. Pont most. It's your natural state. Ez a természetes állapotod. So, if you listen to the mind, Ha hallgatsz az elmédre, you will pick up many ideas about enlightenment. nagyon sok gondolatod lesz a megvilágosodásról. First of all, the mind will tell you are not yet realized. Először is az elme azt fogja mondani, hogy még nem ismerted fel valós önmagad. So search, do something for self-realization És azt mondja, keres, tegyél valamit a at felismerésért, some point. ami egyszer majd eljön. And you make up a goal like, oh, it's a Big Bang experience. És az lesz a fedmény, hogy ez egy nagy, robbanásszerű élmény. The somebody I think, will be transformed. I will become nobody. Azt hiszed, hogy az én, akit valakinek gondolsz, az átváltozik, senkivé válik. And like that, there is an endless talk of concepts. És egy végtelen koncepciógyártás kezdődik. That of course you trust, since you trust, you are somebody. És természetesen elhiszed ezt a koncepciógyártást, hiszen abban is hiszel, hogy valaki vagy. You see, there is no mind if there is no owner of the mind. Nincs elme, hogyha nincs az elmének tulajdonosa sem. So self-realization is right here now. Felismerés itt és most van. The instant Abban a pillanatban, you don't enter into the movement created by the mind, abban a pillanatban, ha nem mész az elme mozgásai irányába, which at once spontaneously creates I and a something attached to it. ami egy pillanat alatt létrehozza az ént, és valamit még, ami az énhez kötődik. So that confusion with the manifestation to be who you think you are creates a search, an unsatisfaction you want to fulfill by something else. Ez a zavar, amit az okoz, hogy felmerül az én, és azonosítja magát, ez okozza a keresést, azt, hogy valamilyen megelégedettséget keressel, amit valami más nyújthat csak. That would be true for all other goals except self-realization. Minden más után futhat, kivéve a felismerést. So just to keep quiet where you already are, don't listen to your mind. Azért, hogy csendben maradj, hogy ott legyél, ahol vagy, egyszerűen csak ne hallgass az elmédre. And it will always be at once, És mindig csak just now. itt lesz, egy pillanat alatt történik. Just now. Pont most. Give yourself, when I say a moment, it's not in time, a moment of keeping quiet before
you grasp anything of your mind or body. Most egy pillanat alatt, lehet, hogy azt mondom egy pillanat, de ez nem időben történik, azelőtt történik, mielőtt megragadnád az elmét, vagy valakit. And if that is not radical, if somehow you will say sometimes I keep quiet, sometimes not, it means you still believe in the reality of your mind. Ha nem vagy elég radikális, és azt mondod, hogy néha csendben maradok, néha nem, akkor még ez mindig azt jelenti, hogy nem demisztifikáltad az elméd. So as soon as you are aware of it, go back to keep quiet before you grasp that mind again and again. Amint tudatában vagy ennek, akkor menj vissza, és ne ragad meg az elmét, és tedd meg ezt újra és újra. It is the best place, I can say, to allow self-realization to be self-evident. Ez a legjobb hely, azt hiszem, ahol a felismerés nyilvánvaló lehet. So that I can repeat again and again. There is nothing much else to say. Ezt mondhatgatom újra és újra, nincs nagyon több mondandóm. But probably you have more to say if still you catch this idea, I am not yet realized. Valószínűleg nektek több mondandótok van, mint nekem, hogyha megvan ez a gondolat bennetek, hogy még nem ismertem fel önmagam. So bring these fascinating ideals or idea or experience so that it doesn't become a taboo. It is already more objectified and together it may disappear. Osszátok meg a lenyűgöző ideákat, eszméket, gondolatokat, élményeket. Lehet, hogy ezek tabuk, de hogyha kívülről tekintünk rájuk, akkor el is tűnhetnek akár. So the clarity is very important. The clarity to see that the mind is a so-called hindrance. The mind, the belief I am the mind and the body. Fontos, hogy lássátok, hogy az elme egy úgynevezett akadály. Úgynevezett akadály az a hiedelem, hogy én a test és az elme vagyok. It creates a discrimination. Egy elkülönülést hoz létre. It empties the mind rather than adding some goals and some new concepts. Üríts ki az elmét, ahelyett, hogy új célokat és új koncepciókat adsz. Because I repeat, who you really are is your natural state, and self-realization is just to be in one's real, it's not even once, in the real natural state. A felismerés a természetes állapotod, és a természetes állapotodban fog ez nyilvánvalóan megtörténni. Ott lesz. When you don't feed the mind, you see, and it is very uncompromising. If you feed the mind with one cherished something, it's too late. Ne tápláld az elmét, hogyha akár egy számodra becses gondolattal is táplálod az elmét, akkor már túl késő. I forgot what I wanted to say. It's always the same, anyway, in different ways. Nem is tudom, mit akartam mondani, de igazából mindig ugyanaz a mondandó, csak más irányokból. Absolutely uncompromising. You cannot keep one cherished thing. Because it nourishes, it gives what we call in Sanskrit, the Maya is created
the illusion it's real is created. Nem engedhetsz meg magadnak kompromisszumokat, a mája az illúzió, mert akkor egyből megteremted a máját, azaz az illúziók világát. It may take some time to see, to spot what's the mind in each one. Lehet, hogy az időbe telik, mire észreveszed, hogy mi is az elme. That's why it is a gift you give to yourself to expose your experience, your more essential experience where you may like to go back or that you like to nourish, to see if it is worth to make effort to keep that. Hogyha megosztod a számodra legfontosabb élményeket, ahova szeretsz visszamenni, akkor rájöhetsz arra, hogy érdemes-e megtartani ezeket az élményeket, vagy sem. Anything you keep will make you suffer. Bármi, amit megpróbálsz megtartani, szenvedést okoz. Because as it came, it will go. Ahogy jött, úgy el is fog múlni. God created already the endless cycle of birth and death, where we feel we are bound. Ez már meg is teremtette a születés és halál vége láthatatlan körforgását, amiben azt érezzük, hogy kötöttségek alatt vagyunk. And it is only in satsang that you hear, you are already free. Csak a satsangon hallod azt, hogy már most szabad vagy. All the world will tell you something else. A világ valami mást fog mondani. So no, your luck to hear that and to stay, not to run away hearing that. It means you are attracted to hear that you are free just now. Tudd, hogy mekkora szerencse ez, hogy tetszik ez a gondolat, hogy nem menekülsz el, hogy itt maradsz, hogy hallod ezt, már most szabad vagy. It took you, it took me, it took everyone, myriads of births to search. Rengeteg, nektek, nekem, mindenkinek rengeteg születésébe kerül, mire eljut eddig. And to fail in our attempts. Rengeteg születést telt, kereséssel és sikertelen erőfeszítésekkel. But here we are. De most itt vagyunk. Now there is a hope to just realize. Most van a remény, hogy egyszerűen csak felismer. Because it's your natural state, it is your nature. Mert ez a természetes állapotod. You have no more to run somewhere to attain something in time. Nem kell semmit hajkurásznod, semmit nem kell elérned, ami az időben van. So you are expecting or waiting what for? It's Mire in vártok? time. Ez időben van. Self-realization is not in time. A felismerés nem időbe vetett. Don't believe in that thought of expectation. Ne higgy a várakozás gondolatának. Yes, come.
Gyere előre. Nagyon sok kérdésem lenne. Nagyon sokat szeretnék kérdezni, de mindig megválaszolom előre a kérdéseket. I have a lot of questions, but I always give an answer by myself to these questions. Én okosan tudom, hogy mit fogsz válaszolni. I'm very clever, I know what you are going to answer. És az elményt tudja. My mind knows the answer. I'm like a parrot with myself. I thought I was a bit more smart than to repeat myself so often in the same way. Olyan Let vagyok, us mint see. egy papagáj. Állandóan us csak see. ismételgetem magam, de nézzük meg, hogy Nem, most is így lesz. az én elmém okoskodik sokat, inkább azt mondanám. my mind is being the eager beaver, the clever. Let us see. Nézzük meg. Az előbb talán most volt az, amikor hosszan, vagy nem is tudom, milyen hosszan, de megfogalmazhatatlan nyugalmat éreztem. Aztán tombolást. This was the first time I felt an indescribable calmness inside, and then rage. Hívtál, úgy érzem, hogy ide kellett jönnöm. Igazából most nincs is konkrét kérdés, csak I felt that you called me to sit here in front of you. I don't have no concrete question. This is where I am. Vártam arra, hogy megfogalmazzam az okos kérdésemet. I was waiting to form that very clever question that I can put. De erősebb volt a hívás. But the calling was stronger. The call of the self, of yourself, is stronger than your arrogant mind. Az önvalód hívása az So, erősebb, mint az follow arrogáns that call. elméd. Ezt a hívást kövesd. The mind is not clever. Az elme nem is It's okos. arrogant. Arrogáns. It will not give you peace. Nem fog békét adni. So just follow the call of the self. Csak az önvaló hívását kövesd. Yeah? You see the direction? Látod az irányt? Thank you. Yes, please. Come. Kérlek, mondd meg, hogy miért tanítasz. Please tell me why you are teaching. Because you asked for it. Azért, mert erre kértek. You want to hear how to go back to myself. Szeretnétek hallani, hogyan kerülhetek vissza önmagatokhoz. And if you don't have that question, you are free to go. Ha nincs ilyen kérdésed, menj bátran. You see, satsang, the so-called teachers, they are created by the demand of, I want to free myself now. I have enough. I have enough with experiences of the world. I see it doesn't give me anything in the end. A szatszangot és az úgynevezett tanítókat a tanítványok szabadság iránti vágya hozza létre, amikor azt mondod, hogy szabad akarok lenni, eleget szenvedte, véget akarok ennek vetni. So that urge to
to be oneself creates this dialogue. Ez az égető tűz, hogy szabad legyél, ez hozza létre a párbeszédet. Otherwise, the best teaching is silence. There is nothing to say. Egyébként a csend a legjobb tanítás, nincs mit mondani. But when the mind is agitated and thinks he can understand and grasp something about the subject means the self, then he needs a finger, a voice he will understand to finally keep quiet. Amikor az elme nagyon izgatott, és azt hiszi, hogy fel tud fogni ezzel kapcsolatban valamit, mehet valami ilyen irányba, akkor kell egy iránymutatás, kell egy mutató új, és ez a szatsangnak a témája, ez az önvaló. És akkor dönthetnél úgy is, hogy nem tanítasz. You could decide not to teach too. Of course. Természetesen. It's not even of course. It's not in the hand of somebody. And if you are so much troubled that I teach, you are free to go. Persze, dönthetnék így is, de igazából ez nem You is see, döntés kérdése, hogyha úgy érzed, nyugodtan menj. You see, I don't feel I am teaching. Én nem érzem azt, hogy tanítok. There is no, my master said, and it is so true. A mesterem mondta, és ez nagyon igaz. In reality, there is no teacher. A valóság, You all know already the sentence. a valóságban There nincsenek is no tanítók. disciple, there is no teaching. Nincs tanítvány, nincs tanítás. You see, you cannot call to indicate, go back from where you never left. It would be an arrogance of the mind to say it's a teaching. It's just a help, a hint. That's all. Nem tudsz oda visszamenni, amit el se hagytál, ahonnan el se mentél. Ez csak az elme arroganciája, ez csak egy segítség, egy súgás, mindössze ennyi. Még egy kérdés, One more question. hogy van benned valami, akkor, ami ezek szerint ezt élvezi, szereti? Is there anything in you who or which likes this, the teaching? Not teaching. Take care of yourself. Don't worry for me. Törődj magaddal, ne velem. And I know this question is to see if you can trust me. Tudom, hogy arról szól valójában ez a kérdés, hogy megbízhatsz-e bennem. I'm not interested to even give an inch of the time to keep an image. Engem nem érdekel az, hogy akár csak egy nagyon rövidke pillanatra is megtartsak valakiben egy képet. That's why I try to indicate there only is peace. Azért próbálok arra mutatni, hogy csak a béke van. Köszönöm. Köszönöm. Thank you. Please come. Fáradj előre. Nekem 3 fontos kérdés van, ami tegnap óta feljött bennem. I have 3 important questions since yesterday. Az egyik a vágyakkal kapcsolatos. One is about desires. Mondtad, hogy kell a vágy ahhoz, hogy elérjük a felébredést. You said that we need a strong desire to attain realization. Absolutely. Abszolút. Honnan jön ez a vágy? Where does this desire come from? From your own self, from your own reality.
You see, it is Az önvalódból. something you cannot induce in somebody else. Suddenly, something of the self creates that demand. Ez valami olyan, amit másban nem hozhat létre, az önvalót hozza létre ezt a vágyat. Otherwise, you see, the mind, when he speaks of freedom, he speaks, we know very well, May 68 and all that, they spoke of freedom. I don't speak of this kind of freedom. Egyébként, amikor az elme beszél a szabadságról, az valami egészen más. Ilyen például a... This fire for freedom means be yourself. Don't be cheated anymore by this conviction you are a body and mind. That's all. Ez egy egészen más szabadság, amiről az elme beszél, amiről itt szó van, az attól való megszabadulás, hogy meggyőződ, az a meggyőződésed, hogy a test és az elme vagy. But it's the most precious. De ez a legértékesebb It szabadság. ends your cycles of trying and of dying and being born. Az erőfeszítések körforgását, a születés-halál körforgását, ez véget vet ennek. És hogyan tudok különbséget tenni ez között a vágy között, meg az elmémben lévő vágyak How can I között? make a distinction between this desire and other desires in my mind? Oh, very easy. Other desires have an object. Nagyon könnyű, minden más vágyadnak van egy tárgya. They bring you in the flow from a source to an infinite flow somewhere else. Valamilyen mozgásba visznek, egy végeláthatatlan mozgásba, ami valahova máshova vezet. And the desire to be free brings you back to the source from where this desire comes. A szabadság iránti vágy, az pedig afelé visz, ahonnan ez a vágy And származik. there is no object and no subject. Ott nincs sem alany, sem tárgy. Köszönöm. Thank you. A másik kérdés is ezt viszi tovább, hogy ahogy megvan ez a belső forrás, vagy sokszor rátalálok, vagy ő talál rám, tehát hogy sokszor megvan The ez a other csend. question is about it as well. The other question is related to it. Many times I have this source, the source of this desire. You are. Tehát, hogy megvan ez a At the csend, ez a soul. belső. Many times I have this silence inside. Hogy hogyan tudok ebből megnyilvánulni? How can I manifest from this silence? But you know you are in silence. Who is in silence? Tudod, hogy csendben van. Ki van csendben? That small limited silence in time comes from where that question comes. Ez egy korlátozott csend, időbe vetett. Honnan jön ez a kérdés? Szóval ez a csend nem akar megnyilvánulni? So this silence, this doesn't want to manifest? No. It manifests in silence and in agitation. It manifests in the dual creation Ez a already. izgatottságban és a csendben nyilvánul meg, a kettős teremtésben. Köszönöm. Thank you. És a harmadik az Third question. Yeah, sure. ez is Whatever. Let us see. ehhez kapcsolódik, hogy tudnál egy pár szót mondani a párkapcsolatokról? Could you tell me a few words about relationships? No. Nem. Akkor konkrétan I will be more precise. Nem. a kérdésem az arra vonatkozik, hogy vagyok én, a testem, az elmém, meg ezeknek a forrása. There is I, my body, and the source of it. Van egy másik
ugye neki is teste, elméje és And a there's another forrása. person with an eye, with a body, and with the source of It's these. too much for me. Ez nekem túl sok. I am already exhausted to hear that. Fáraszt hallani is. Stay as you are. Stay as you are. The rest flows by itself. You always think you are the controller of the life of this creation, you see. Maradj, amilyen vagy, a többi történik magától. Azt hiszed, hogy te kontrollálod azt, hogy mi And that's the történik. suffering. És ez a szenvedés. Be yourself. Légy önmagad. This life of the body and mind, since it continues, even when you free that conviction, I am it, has its own flow. A test Don't és az worry. elme élete folytatódik, akkor is, hogyha ráismertél önmagadra. Ne aggódj emiatt. A kérdést még mindig nem tettem fel, tehát a kérdés az I arra still vonat, haven't put the question. a kérdés az arra vonatkozna tulajdonképpen, hogy ez a forrás, ami bennem van, az ugyanaz a forrás, mint ami a másik emberben van? The source that I have in me, is No. it the same source as in the other person? You don't say the source I have. I am the source. Nem mondhatod azt, hogy a forrás, ami I am the hozzám source of tartozik. all, you see. Én vagyok mindennek a forrása. And there is only one. Only the self is. Én vagyok a forrás, én mindennek a forrása, egyedül az önvaló We létezik. speak of others because we are separate ourselves in thinking I am I with this body and mind. Azért beszélünk másokról, mert elkülönülést érzünk másoktól. Only the self is. Én a test és az elme vagyok, ez egy elkülönülés, egyedül az önvaló létezik. Yes, please. So we are already free, or I am already free, and I need to be radical to be free. Szabadok vagyunk, én is szabad vagyok, és radikálisnak kell lennem, hogy szabad legyek. I correct a little bit. You are already free Picit helyesbítek, már most szabad vagy, in order to make it a self-evident that it's a self-revelation. azért, hogy ez nyilvánvaló legyen számodra. You have to keep. What did you say? Ahhoz kell, mit is mondtál, milyennek lenned? To be free. You're radical, as You have said to be yesterday. radical because you know that the mind is a fool, is a... Mukti, comment dit mirage? Miracle. It's an illusion. Yeah, but I want to say something. Huh? Okay. Az elme nagyon radikálisnak kell lenned, eltökéltnek, hiszen az elme egy bolond, egy délibáb. Because you see this mind has this tremendous power of years of trust. Hihetetlen nagy ereje van, hatalma az elmédnek, hosszú éveken át bíztál benne. So once you see, oh, what I was doing, I was binding myself by my thoughts, whom I trust. Akkor ráébredsz, hogy mit tettem eddig, gúzsba kötöttem magamat ezzel a bizalommal, a gondolatokkal. So you need a moment of radicality. Now it's enough. I want to be free. I am already free, and I will not listen. I will not go along all those manifestations. Kell egy nagyon eltökélt pillanat, szabad vagyok, szabad szeretnék, már most szabad vagyok, szabad szeretnék lenni, nem hallgatok mindezekre a megjelenésekre.
But I feel that it's just an observer who says it. It's And an observer. Yeah. somebody who observes, and I feel that I'm trapped Yeah. in my mind, and it's all like a computer, and my mind is a computer, and there is a nice message. Yeah, you are free, and there is an observer who observes that thoughts come and go, and there are experiences, and I agree. then I feel that my Yes. mind or Azt I'm látom, hogy stuck. az elmém valójában látom ezt, de azt látom, hogy egy megfigyelő látja mindezt, olyan, mint egy kompjúter, amiben van egy szép üzenet, hogy már szabad vagy, de valójában csapdában érzem magam. Of course, you are trapped because you made yourself, this I, you made it an observer. You see, Persze, hogy csapdában vagy, hiszen az énből, amiről beszéltél, egy megfigyelőt and gyártottál. often it is the result of practices. When you practice or meditated, suddenly this I, who thought he was so many other things, becomes the observer. És gyakran ez valamilyen gyakorlás, valamilyen meditációnak az eredménye, mert így lesz az énből az, aki mindent megfigyel. But with this observer, you didn't solve anything in the end. De végül ezzel a megfigyelővel semmit sem oldottál meg. So I'm very happy that you feel trapped, because it is a trap. Nagyon örülök, hogy csapdában érzed magad, mert valójában, igen, ez egy csapda. Because you work with your mind. So I worked with my mind to observe or whatever. Az elméddel dolgoztál, az elmédet használtad ahhoz, hogy megfigyeld ezt vagy amazt. So now, can you tell me if you see that I am an observer is also a thought? Mondd, látod-e, hogy én egy megfigyelő vagyok, ez is egy gondolat. I feel that there is another observer who No, observes no, the- no, Látom, hogy van egy wait. másik megfigyelő, aki megfigyeli ezt. Várj. That will be an endless cycle. You see, once you're an observer, you go deeper, you create a more subtle observer, and that will never end. Ez soha It's véget not nem the way. érő folyamat, nem ez az irány. Amint van egy másik megfigyelő, lehet, hogy ez még It's árnyaltabb, még not finomabb, de ez the végeláthatatlan way. folyamat, nem ez az irány. You are aware that I am trapped as an observer. You agree? Légy tudatában, hogy megfigyelőként csapdában vagy. If you have the unhappy movement of your mind to catch this awareness, it makes it another observer, another I. Hogyha az elméd megragadja ezt a megfigyelőt, akkor csinál még egy megfigyelőt, egy So- másiként. There is an awareness, I am trapped as an observer. De van egy tudatosság, hogy csapdában vagyok, mint megfigyelő. I explain first, and then you do it. Először elmagyarázom, aztán tedd meg. When I say keep quiet at a certain point, I mean don't again objectify, because the mind will try to make it a grasping of his understanding. Amikor azt mondom, hogy maradj csendben, akkor ne csinálj ebből egy külső tárgyat, mert az elme ezt meg akarja majd ragadni. There you have to be strong, have the desire to free yourself, and you keep quiet. Ott nagyon erősnek kell lenned, kell, hogy meglegyen benned a szabadság iránti vágy, és maradj ott csöndben. Now can you repeat? I am aware that I am trapped in that thought. I am an observer. Meg tudod ismételni, hogy tudatában vagyok annak, hogy csapdába ejt az a gondolat, hogy megfigyelő vagyok. Tudatában vagyok annak, hogy csapdába ejt az a gondolat, hogy megfigyelő vagyok. You stay as that which is aware of this movie. Maradj az, ami tudatában van ennek a filmnek. And don't go along the clouds, the thoughts. És ne menj a felhőkkel, a You gondolatokkal. have not even to look at them. Még rájuk se nézz. Keep quiet. Maradj csendben. Tell me if there is anything, because now you Mondd, are hogy van bármi. distracted. What happened? It's difficult.
Mi történt? It's also a thought. It's also a thought. Nehéz, ez csak Do egy you see gondolat. the direction? Látod az irányt? Okay. Even it's difficult is a thought. Don't stop there. It's not true. Az, hogy nehéz, az is csak egy gondolat. Ne állj meg ott, ez nem is igaz. These are the so-called power of habits. So for a time you have to be very strong Ez a Very szokások radical. úgynevezett hatalma. and go back there again and again. Eltökéltnek, radikálisnak lenni, és Very mindig nice. visszamenned oda. Very nice. Nagyon ügyes. Thank you. Welcome to Satsang. Üdvözöllek titeket Satsangon. Satsang doesn't start and doesn't end. Don't think so. Ne higgyétek azt, hogy a Satsangnak van eleje vagy vége. Satsang is always with you. A Satsang mindig veletek van. It is where that, which is yourself, Ez az, ahonnan az, ami from vagytok, where all the names, ahonnan minden név, all the forms minden forma rise and előbukkan fall, és elmúlik. come and go. Jön és megy. That you are, wherever you are, whenever you are. Az vagy bárhol vagy, bármikor vagy. So, never search who I am. You Soha are ne it. kutasd, ki vagy, You are az it. vagy. And az if vagy. you search for that, it means És ha keresel, you believe in your mind, az azt jelenti, hogy hiszel az elmédnek. which is a wonderful tool for the world, but Amire egy nagyon jó not, eszköz a világ számára, not for this question. de erre a kérdésre hasztalan. So you close your eyes, Hunjátok be a szemeteket, you just ask, és csak tegyétek fel a kérdést. without giving any answer, Választ ne adjatok, who am I? And you stay where és tegyétek fel I a kérdést, ki vagyok én. finishes. És maradjatok ott, ahol a kérdés véget ér, ahol az én véget ér. Very nice. Nice. Nagyon szép. You can go and play. Mehettek játszani. You see, for those children of any sangha, of the sangha, A szanga gyerekeinek számára it's so natural to be in satsang, even though they may not really catch what it is, but they have a touch. nagyon természetes a satsang közege, akkor is, hogyha It's nem so értik natural pontosan. that they mi even történik ask itt. their teacher, do you know satsang? Annyira természetes számukra, hogy a tanáraikat is fogadják az iskolában, hogy And will you believe they Tanárnő go nő and look at the ismeri a internet? satsangot? És ők pedig felmennek és meguglizzák.
olyan megható volt, hogy az előbb a gyerekek fönt voltak. It was so touching, this scene with the children right now. Nagyon szép volt. It's very beautiful. Egy olyan kérdésem van, ami a mintákra vonatkozik. I have a question regarding patterns. Hogyha feljön egy olyan minta, amiben nem éreztem jól magam, If a pattern comes up in which I didn't feel good, és ez tudatosodik bennem, hogy ez nekem nem jó, and if I become aware that this pattern is not good for me, és szeretnék ezen változtatni, and I'd like to make a change, abban az esetben én ezt elfojtom, ez nem tiszta nekem, hogy elfojtom, hogy én nem akarom azt érezni, vagy nem akarom tovább tenni ezeket a mintákat, vagy ebben az esetben történik is valami. and it's not clear for me whether in these cases I suppress what I want to do, or is there anything that actually changes? Any pattern you see is in the mind. Bármilyen minta az elmében van. So, good pattern or bad pattern, it's a pattern. It is mind. Jó vagy rossz, attól még minta, attól még elme. So, if you start to work to go to good patterns or to change your patterns, Hogyha azon kezdesz it's el a dolgozni, path I hogy don't touch. jó mintákat vegyél fel, változtassa meglévő mintáidon, ez egy olyan út, amivel én nem foglalkozom. Because I don't believe in the reality of patterns. Mert nem hiszek a minták valóságában. Who you are is free from any bondage. Aki vagy, az mindenfajta békjótól, kötöttségtől szabad. Just demystify your mind. Whatever appears, tell it's not who I am. Csak demisztifikáld az elmét, bármi felmerül, tudatosítsd, hogy ez nem én vagyok. Let it be good, let it be bad. Don't try to transform it. Akár jó, akár rossz, ne próbáld meg megváltoztatni. Akkor hagyjam, hogy ez a folyamat, ez történjen velem. So I should let this process happen to me. Let it rise, let it have its span of life, let it go. You see, Hagyd felmerülni, hagyd elmúlni, mint minden életszakaszt. what happens is that since we believe we are a pattern, every time, if it is not good, we try to suppress it or repress, or therapy says you go through it, but you do something with that. Hogyha hiszel a mintákban, akkor vagy elfojtod, vagy megváltoztatod, vagy ahogy a terápia mondja, keresztül mész rajta. But to do something with something which appears, it means you believe in the reality of it. De hogyha foglalkozol a felmerülő mintákkal, az azt jelenti, hogy hiszel a valóságukban. And it is so because you believe you are the body and the mind. És azért hiszel bennük, mert hiszel abban is, hogy a test és az elme vagy. So the real freedom is to realize who am I in reality. Az igazi szabadság az, hogy ráébredsz arra, ki vagy valójában. So whatever appears, who cares? Bármi felmerül, kit érdekel? It is the beauty which is dual, so the non-beauty of this creation. Gyönyörű vagy nem gyönyörű ennek a teremtésnek a kettőssége. Értem, köszönöm. Köszönöm. I understand. Thank you. Yeah? Yes, please. You come? Fáradj előre. You are nearly naked. Szinte meztelen vagy. It's good if it is a naked eye. Jó, hogyha az én meztelen. Kicsit
öngyilkosságnak éreztem azt, hogy most így kijövök. I felt it was like suicide coming here in front of you. Mert egyáltalán nem volt jó érzésem hozzá, de azt gondoltam, hogy lehet, hogy akkor ezt az elmém táplálja. It wasn't a good feeling coming here, but then I thought that maybe it's just my mind. Ha elmondom, hogy mit szokott nekem mondani az elmém. If I tell you what my mind usually says to me, Olyanokat szokott mondani, hogy biztos, hogy nagyon különleges vagyok. it tells me that you must be someone really, really special. Meg hogy akár a tanítója is vagyok. And it also tells me that maybe you are the teacher of the teacher. És bármit teszek, akár agresszívan, vagy indulatból, azt mind a mások érdekében teszem. And whenever I do anything, even out of rage or out of impulsiveness, I do it for other people's good. It doesn't resemble much your criticism you spoke about yesterday. Ez nem hasonlít túlságosan a tegnapi kérdésedre, a kritikusságról. Az volt az árnyalt verzió. That was the subtle version. So let your mind don't fool you, because if you love me one day or admire, the other day you will put me down. Ne engedd, hogy az elme a Don't bolondra believe your mind. járatja veled, ne higgy az elmének, ha egyik nap csodálsz, akkor a másik nap nagyon-nagyon lentre teszel engem So skálán. just see, okay, my mind speaks that way. It has been formed by my past. Csak lásd, hogy az elmém beszél ilyen módon, amelyet a múltam alakított ilyennek. I don't want to be a living graveyard. Nem szeretnék egy élő temető lenni. I want to be myself. That's the aliveness of myself. Szeretnék önmagam lenni, élő önmagam. For that you have to vomit your past. Ehhez ki kell hánynod a múltat. Milyen értelemben a múltat? In what sense do you speak of the past? Don't touch your past. Don't go into it. Ne érintsd a múltat, ne They menj a are múltba. just thoughts. Ezek csak gondolatok. Thoughts of thousands of birth and death. Több ezer születés és halál gondolata. Be free. Légy szabad. Yes, please. Az önvaló vágyik arra, hogy szeressék. Does the self want to be loved? Self is love. Az önvaló a szeretet. A gyerekek szabadok? Are children free? No, otherwise they would not have taken birth. Nem, különben nem születtek volna meg. But they are free in reality, as everyone is free. But the birth, the child, you mean then the body and particular body and mind, they come with a thought which made them take birth because it's not fulfilled. Persze valójában ők is szabadok, mint ahogy mindenki szabad, de mint gyerekek, mint test és az elme, úgy nem. Kellett egy gondolat, egy be nem teljesedett cél, ami arra késztette őket, hogy megszülessenek. So they're not self-realized. Akkor ők nem ébredtek rá valós természetükre. Let us see when they grow, but no. Nézzük meg, mi Generally, lesz, no. mire felnőnek, de általában nem. No. Even Ramana waited till 16 years old to realize. Még Ramanának is 16 évébe kellett, telt, mire ráismert valós önmagára. Thank you. Of course, it's a view, but still I like to tell that kids, they choose their circumstances to fulfill what is the priority which
priority thought or desire which made them born. Persze ez csak egy vélemény, de a gyermekek megválasztják azokat a körülményeket, ahol az ő prioritásukat So in legjobban that tudják way- érvényesíteni. So in that way they choose their parents. Így választják meg a szüleiket is. But don't work too much with that idea, De ne foglalkozz túl sokat ezzel a gondolattal. but at least it shows why they took birth. De legalább megmutatja, hogy miért születtek meg. We may meet in the evening. Este találkozunk, 6-kor, ugyanitt. Thank you very much.